Szia! Az én nevem Fenyő Csilla, ez itt pedig a Róló Podcast. A misszióm, hogy még többnek segíthessek abban, hogy elmerjenek indulni vállalkozóként, és ezen az úton sikeresen önmagukat és a zseniüket egyre jobban megismerve haladhassanak. Urald önmagad, urald a vállalkozásod. Vágjunk is bele! Sziasztok, kedves nézőink, hallgatóink! Ez itt a Rule Podcast első jubileumi adása, már régóta várat magára, és ebben az adásban Ocsobai Tündével fogok beszélgetni, akit a Bevoview Instagram fiókon értek el, ezt a leírásban mind a kettő csatornán meg fogjátok találni. Tündi önismereti mentorként dolgozik, személyiségfejlesztéssel is foglalkozik, illetve pszichodráma csoportvezető is. A mai témánk pedig a határállítás kérdése, kifejezetten vállalkozóknak szólunk, úgyhogy Tündi, hogyha valaki nem annyira ismeri, hogy mi az, hogy határállítás, vagy találkozott már a szóval, de nem annyira tudja, hogy ez pontosan mit jelent így az életben, akkor mesélj nekem egy kicsit arról, hogy te hogyan magyaráznád ezt el, hogy mi az, hogy határállítás. Akkor először is sziasztok! Sok szeretettel köszöntök én is mindenkit, és köszönöm szépen, Csilla, hogy meghívtál. A határhúzás, határállítás az alapvetően nem egy nagyon bonyolult dolog, legalábbis maga a fogalom, mert ez a ki tudok állni önmagamért. Ki tudom fejezni azt, amire szükségem van, a szükségleteimet, az igényeimet. Tudok nemet mondani akkor, amikor azt érzem, hogy valami nekem nem fér bele, valami nekem nem kényelmes, mások az értékeim, más szeretnék. Úgyhogy gyakorlatilag a határhúzás, határállítás, ezt jelenti, hogy kiállok önmagamért és a saját igényeimért, szükségleteimért. Így az életben ez mondjuk hogy nézhet ki? Tehát tényleg egy mindennapi életben, mondjuk még nem vállalkozósan, mikor kell, vagy kivel szemben kell nekem határt állítani, hogyha szeretnék? Hát gyakorlatilag azt gondolom, hogy az élet minden területén ez egy nagyon fontos kérdés. Ugyanúgy a szülő-gyerek kapcsolatban, egy párkapcsolatban, barátságokban, munkahelyeken, a vállalkozói létben. Tehát, hogy az, hogy én ki tudjak állni önmagamért, tudjak nemet mondani bizonyos helyzetekben, el tudjam mondani a véleményemet, meg tudjam fogalmazni azt, hogy nekem mire van szükségem, mi az, ami nem jó számomra, az gyakorlatilag, mivel emberek között élünk, ezért erre mindenhol szükség van. Nyilván, hogyha valahol fönt a nepáli hegyekben egy barlangban szerzetesként élnénk, akkor erre kevésbé lenne szükség, mert hogy a határaink azok mindig a másik emberhez is viszonyulnak, alkalmazkodnak. A határokat nem úgy kell elképzelni, mint ilyen hatalmas falakat, amelyeket meg sem lehet mozdítani. Az az egészséges én határ, hogy ezek rugalmasak, mondjuk olyan, mint egy kerítés, amin van kapu. És én eldönthetem, hogy azt a kaput sarkig kitárom, mert mondjuk tudom, hogy te egy olyan ember vagy, akit szeretek, akit régóta ismerek, megbízhatunk egymásba, nyilván akkor téged sokkal jobban beengedlek, és te is sokkal jobban beengedsz engem. Ha csak egy új ember vagy, akit még nem tudok, akkor lehet, hogy még először csak egy picit résnyire nyitom ki, illetve szintén nagyon fontos, hogyha folyamatosan azt érzem, hogy valaki rám akarja erőltetni az ő akaratát, nem tiszteli az én határaimat, igényeimet, szükségleteimet, akkor pedig becsukom a kaput, és azt mondom, hogy itt nincs átjárás, és nem. Köszönöm ezt a leírást, azt hiszem, hogy ez egy nagyon szép leírása volt, és nagyon hát teljesen el tudom képzelni, és szerintem nagyon jól bele lehet élni magát annak, aki még nem találkozott ebben a kifejezéssel, vagy nem sokat, vagy nem tudta, hogy ez hogy néz ki így élőben. Szerinted miért ilyen felkapott téma? Mert én azt gondolom, hogy ez egy elég felkapott téma mostanában. Szerinted miért lehet ez? Azt gondolom, hogy eleve maga az önismeret is egy nagyon felkapott témává vált az elmúlt években, szerencsére, mert hogy amikor én 20 éves voltam, akkor jelentek meg az első önismereti könyvek, tehát hogy én még nem tudtam a telefonon rákeresni különböző önismereti vagy pszichológiai tartalmakra, tehát hogy egyrészt kinyílt a világ, megjelentek ezek a lehetőségek, és ezáltal sokkal tudatosabbá váltak az emberek. Másrészt azt is gondolom, hogy pont így a social médiának, az internetnek köszönhetően, illetve ugye itt volt a Covid, ami home office-t hozott, ahol nagyon sok minden egymásba csúszott, rengeteg bizonytalansággal, stresszel járt, megnőtt azoknak a helyzeteknek is a száma, amikor igenis meg kell húzni a határt.
akár mondjuk, hogyha a home office-ra, meg sokan vállalkozunk, ugye home office-ból dolgozunk. Tehát, hogy sokkal egyszerűbb az, hogy bemegyek a munkahelyemre, 9-től 5-ig bent vagyok, az az én munkaidőm, majd utána kész vége, hazamegyek. Hogy a Covid-dal, a home office-szal, a vállalkozói léttel például ezek a határok is így megszűntek, hogy akkor most ott ülök az íróasztalomnál, akkor én most dolgozom, vagy éppen csak, nem tudom, nézek egy Netflix filmet a laptopon, és akkor az az én magánéletem. Tehát nagyon sok összetevője van, de én nagyon örülök neki, hogy ez is, és más önismereti témák is ennyire felkapottá váltak. Szerinted egy ilyen átlagembernek, bár már felsoroltál egy csomó lehetőséget, vagy egy csomó opciót, hogy mikor van az embernek szüksége arra, hogy határt állítson az életében, ugye meséltél munkahelyről, barátokkal kapcsolatosan, akár családban, párkapcsolatban is szükséges, ugye? Milyen esetek vannak még szerinted? Hát gyakorlatilag az életben bárhol. Bármi. Oké, akkor mondok Igen. pár ilyen Mhm. konkrét példát. Szerintem mindenkivel előfordul, hogy kérsz a zöldségesnél, vagy a hentesnél x teka a kiló valamit, és akkor azt mondja a jó árus, hogy lehet ennyivel több. Mhm. Nyilván neki az az érdeke, hogy ő többet adjon el. Uh, amire, hát jó, legyen, és közben már pörgeted mondjuk a fejedbe, hogy fú, hát akkor ez most annyival többe fog kerülni, nem is fogom tudni megenni, ki kell dobni. Tehát, hogyha itt nem tudsz megfelelően kiállni magadért, akkor belemész abba, ami a másiknak az érdeke, és akkor azt mondod, hogy persze, hogy nem, igen, legyen. Vagy mondhatod azt, hogy nem, köszönöm szépen, nekem nincs szükségem csak 20 dekára, 2 kilóra, úgyhogy kérem, hogy azt a felesleget, azt a többletet vegye ki belőle. Tehát ez egy ilyen nagyon egyszerű példa, meg mondhatod azt is, hogy ja, persze, hát úgyis megeszik a gyerekek, nem számít. Tehát, hogy azért mondtam, hogy a határok azok mindig ugye ilyen rugalmasak, hogy például ez egy ilyen helyzet. Munkahely. Azt mondja a főnököd, hogy bár tudom, hogy szabadságon vagy, de nagyon fontos ez a projekt, úgyhogy arra kérlek, hogy szabadságod alatt is csináld meg. Hát ugye ez egy érdekes helyzet, mert hogy függő helyzetben is vagy adott esetben a főnököttől. Itt is el kell dönteni azt, hogy oké, ez nekem belefér, és mondhatom azt, hogy jó, rendben, akkor egy nappal eltolom a szabadságomat, viszont akkor ez azt jelenti, hogy nem hétfőtől hétfőig, hanem kettőtől keddig megyek. Vagy mondhatom azt, hogy megértem, hogy ez most nagyon fontos a vállalatnak, viszont egész egyszerűen nem tudok mit csinálni, le van foglalva az utunk, olyan helyen leszünk, ahol nincsen térerő, ezt most sajnos nem tudom megoldani, viszont megbeszélem a Katival, és biztos vagyok benne, hogy ő is el tudja végezni a munkát. Vagy párkapcsolatban, ha azt mondja a párod, hogy hazaérsz este, vagy éppen fölállsz a gép elől az egész napos munka után, hogy fú, hát úgy ennék egy csülkös bablevest, dobjál már össze egyet, létszik. Ha te most attól félsz, hogy megharagszik, nem fog hozzád szólni, veszekedés lesz belőle, akkor lehet, hogy este 8-kor odaállsz csülkös bablevest csinálni, és közben szomorú vagy, csalódott vagy, sírsz bármi, de nem mutatsz ki semmit ebből, vagy mondhatod neki azt, hogy drágám, nagyon szeretlek, én is szeretem a csülkös bablevest, de este 8 van, 3 óra, amíg elkészül, úgyhogy ezt most nem fogom tudni megcsinálni, viszont arra kérlek, hogy legközelebb beszél ezt korábban, vagy akkor mit szólsz hozzá, hogy holnap úgyis itthon vagyok egész nap, nincs semmi különös dolgom, csinálok. Mhm. Vállalkozói lét, home office-ban dolgozunk, nincsen munka, nincsen munkahely, este 8-kor ír a kedves ügyfelünk, hogy neki akkor van szüksége valamire, ő akkor akar tőlünk valamit. Itt szintén eldönthetem, tehát hogyha én mondjuk egy kisgyerekes anyuka vagyok, akinek éppen az esti vacsora, fürdetés, stb. Esti mese az ideje, akkor ez nekem nem fér bele. És nekem akkor jogom van ahhoz, hogy akár ne is reagáljak erre az üzenetre, majd csak másnap reggel, amikor egyébként én azt mondom, hogy hivatalosan kezdődik az én munkaidőm. De dönthetek úgy is, hogyha én mondjuk egy független, önálló ember vagyok, akinek éppen belefér az életébe, és mondjuk a vállalkozásának, a felépítésének az első időszakában van, amikor ott van az, hogy fú, ez ügyfél, ez most fontos nekem, mert hogy kell a bevételemhez, én dönthetek úgy, hogy megírom, hogy köszönöm az érdeklődést, mivel már nagyon késő van, nem tudok most erre hosszasan válaszolni, de holnap reggel mindenképpen küldök egy hosszabb választ.
Ilyen példákra gondoltam, nagyon jók szerintem azok, akik nem tudják, hogy mit jelent ez a határállítás, mert szerintem nem egyedül voltam én egy pár éve, aki nem tudta pontosan, hogy ez hogy néz ki élőben, csak hallottam a kifejezést, és kapizsgáltam, de azért pontosan nem tudtam, hogy ez hogyan kell. Úgyhogy szerintem ezzel nagyon szépen elmesélted, hogy körülbelül ez hogy néz ki. És ahogy mondtad korábban is, hogy könnyű maga a kifejezés, ezt végrehajtani azért annyira nem könnyű, főleg azoknak nem, akinek mondjuk egy ilyen people-pleasing tendenciája van, vagy egy ilyen, nem tudom, hogy mondják ezt magyarul. Hát megfelelési vágy, megfelelési Igen. kényszer. Igen, akik nagyon szeretnék a nagyon jó oldalukat mutatni, és mindig a másik kedvére tesznek, és azt gondolom, hogy egyébként ők fogják hallgatni ezt a podcastot legtöbben. Én is tudok mesélni erről, hogy milyen érzés az először határt állítani, de kíváncsi vagyok, hogy a te tapasztalatod, vagy az ügyfeleid tapasztalatával milyen érzés először határt állítani. Amikor hosszú ideig ezt nem tettük, mondjuk a vállalkozásunk elején voltunk, ahogy mesélted, igazából örülünk, hogy jön valamilyen érdeklődés, de már úgy érezzük, hogy oké, ez már nem fog beleférni. Milyen érzés, amikor először azt mondjuk, hogy ne haragudj, de majd munkaidőn belül válaszolok, vagy ez egyik példa, amit felsoroltál azokból. Egy picikét még visszacsatolnék oda, hogy people pleaser, és hogy akkor nagyon sok embernek egyébként nehéz meghúzni a határait, nehéz kiállni önmagáért, nehéz egy konfliktus helyzetbe azt mondani, hogy nem. Ugye ez egy nagyon egyszerű nemetmondás képessége egyébként, és hát gyakorlatilag ugye a személyiségünket, a gyerekkori hiányainkat, azt, ahogyan a szüleink viselkedtek velünk, vagy akár a gyerekkori traumáinkat nem akasztjuk a szögre azzal, hogy mi leülünk a gép elé, és vállalkozók vagyunk, vagy bemegyünk a munkahelyünkre. Tehát, hogy azt hozzuk magunkkal. És az én határok, azok az első 3 évben alakulnak ki. Ugye, amikor megszületik egy pici baba, ő az első 6 hónapban, ő még nem érzékeli különálló személynek magát, ő még egyben van az anyával. És ahogy elkezd kúszni-mászni, ugye ez körülbelül a 6 hónapos életkor, elkezdi megtapasztalni, hogy már ő nem én már nem ő. És ez így elkezd szépen kifejlődni, és hogyha itt ebben az első 3 évben a szüleink megfelelően reagáltak a mi szükségletünkre arra, hogy kíváncsian fel akartuk fedezni a világot, akkor kialakultak az egészséges élethatáraink. De hogyha például van bennünk egy nagyon erős megfelelési kényszer, vagy félünk attól, hogy megharagszik a másik, elveszítjük a másiknak a szeretetét. Ez ugye megjelenik a határhúzásban, mert nagyon sokszor ez áll mögötte, vagy a bűntudat érzése, vagy én megbántom a másikat, ez mind visszavezethető a gyerekkorba, és itt kapcsolok be arra, hogy milyen érzés lesz, amikor először nemet mondasz. Nem biztos, hogy egy ilyen heuréka és wow, hú de happy és hú de klassz, mert hogy ez valószínűleg megelőzi egy erős szorongás, lehet, hogy megelőzi düh, mert már annyira szétfeszít az, hogy most már aztán tényleg, és ha meghúzod a határodat, ha nemet mondasz, nagyon sokszor a környezeted, aki azt szokta meg tőled eddig, hogy te mindenbe beleegyeztél, te mindenre bólintottál, hát nem fognak neked örülni, és hogy a környezettől is jönni fog egy negatív visszajelzés. Tehát az első érzés nagyon sokszor az a szorongás, az a kellemetlenül érzem magam, lehet, hogy lesz egy kis bűntudatom is, még lehet, hogy félek egy picit attól, hogy mi fog történni, és hogyha megtapasztalom azt, hogy alapvetően nem dőlt össze a világ, akkor utána a következő alkalomnál már könnyegszik ez a negatív érzés, és a vége az lesz, hogy elkezd nőni az önbecsülésem, büszke leszek magamra, jó érzés lesz nemet mondani, és azt fogom mondani, hogy itt megveregettem a vállam, hogy fú, de jó, hogy ezt most már meg tudom tenni. Nekem is ez a tapasztalatom, hogy amikor az első nemeket kimondtam, hát az egy nagyon nehéz érzés volt. Tehát nem feltétlenül rögtön jön az, hogy wow, ez az Csilla, akkorát fejlődtél és akkorát tettél magadért, hanem inkább ez a kimondtam, jó, de közben bennem van egy ilyen nagyon erős félelem, tényleg egy ilyen nagyon erős szorongás, hogy jaj, most mi fog történni, kimaradok valamiből, vagy azt fogja mondani rám, hogy oké, akkor köszönöm szépen, nem. És lesz, aki ezt fogja mondani egyébként, de én azt gondolom, hogy pont ezekkel a határhúzásokkal tudjuk megválogatni azokat az embereket, akiknek helye van az életünkben, meg akiknek nem. Mert aki szeretne benne lenni, és hajlandó tenni, és ő is változtatni a viselkedésén azon, hogy a mi életünkben benne legyen akár
ügyfélként annak van helye. Aki azt mondja, hogy nem, én így viselkedem, és csak akkor dolgozom veled, hogyha pontosan azt csinálod, amit én mondok, és amit szeretnék, hát nem biztos, hogy helye van nálad, van, akinek ez oké, mi magunk döntjük el, hogy nekünk ez oké vagy sem, ha nem, akkor viszont el fognak válni az útjaitok, és valószínűleg neked ez a legjobb lesz, mentális egészség szempontjából biztosan. Szóval igen, az elején egy ilyen szorongás, de aztán minél többször mondtam, még mindig azért van egy ilyen nehéz érzés bennem, főleg akkor, amikor mondjuk például van egy olyan szolgáltatás, amit én már nem szolgáltatok gyakorlatilag, de egy nagyon keresett szolgáltatás, és nem régen egy nagyon híres ember keresett föl, és nagyon, nagyon menő lett volna, nem tudom ezt máshogy elmondani, nagyon menő lett volna elvállalni, tényleg gyönyörűen mutatott volna itt a nevem mellett, de azt mondtam, hogy sajnos én ezzel most nem foglalkozom, és inkább ajánlok nektek valamilyen olyan szakembert, akit én szívesen ajánlok, de ezt sajnos én nem fogom tudni elvállalni, pedig nyilván az agyamban megfordult párszor, hogy hát azért ez nagyon szép lenne, de nem, mert mások a céljaim, és én azt gondolom, hogy például vállalkozóként érdemes, persze először szabjunk határokat úgy, hogy az a mi mentális egészségünknek, a mi jól létünknek az megfeleljen, illetve, hogyha most nem emberekkel kapcsolatban nézzük a határokat, hanem munka végzés szempontjából, hogy meddig dolgozom, vagy milyen feladatokat csinálok, vagy hány dolgot vállalok egyben, mert én vagyok nem csak a The Content Queen, de a új dolgok kipróbálása és csinálása a Queen is, amikor egy pillanatra így elgondolkozom, hogy mit is kezdtem ezen a héten? Ja igen, egy új podcastot, spanyolul tanulni, ide megyek, oda megyek, tornázok, újra visszamegyek az edzésre, és így, már megvan, hogy miért vagyok ennyire feszült, vagy miért érzem magamat így túlterítve, ebben is határt szabunk, akár magunknak is, és ez is nehéz, mert itt is nemet kell mondani bizonyos dolgokra. Szóval vállalkozóként én azt gondolom, hogy az is játszik, hogy nem csak a külsőségekkel kapcsolatban kell határokat szabni, hanem belül magunkkal kapcsolatban is, mert általában vállalkozóként nagyon lelkesek vagyunk, új dolgokat szeretnénk kipróbálni, új ötlet, új vállalkozás ötlet, akármi. Viszont, hogyha nem tartjuk a saját határainkat azzal kapcsolatban, hogy merre szeretnénk haladni, például ilyen vállalkozást szeretnék, vagy olyan vállalkozást, például én azt gondolom, erről már korábban beszélgettünk, hogyha nekem most nagyon sok opcióm van vállalkozóként, én mehetnék abba az irányba, hogy lesz egy ügynökségem, vagy mehetek egy másik irányba, vagy egy harmadik irányba, rengeteg irányba mehetek, viszont az, ami az én fejemben volt korábban, és ez a cél, ez még mindig egyezik az én értékeimmel, ez egy másik irány, és nekem ahhoz az irányhoz egy bizonyos tevékenységi kört, vagy egy ilyen, hogy is mondjam, egy ilyen heti tudó, vagy tevékenységi lista, amiben akár benne van az edzés, benne van az, hogy hogyan képzem magam, milyen kurzusokat vásárolok, de hogyha túl sok mindent vállalok, és túl sok olyan dolgot csinálok, ami eltérít az én utamtól, akkor hosszú távon én nem leszek elégedett, és szét fogok csúszni, és nem lesznek meg a határaim, akár saját magammal kapcsolatban sem, úgyhogy szerintem erre is érdemes odafigyelni, és amikor határhúzás, akkor jussunk magunknak is eszünkbe, hogy itt még van valaki, aki én vagyok, aki is nagyon lelkes akárki, aki rengeteg mindent csinálna, de most, ahhoz, hogy a következő célomat elérjem, lehet, hogy pár dologra magamnak is nemet kell majd mondani. Úgyhogy nem tudom, hogy erre bármilyen kommented van-e? Igen, nagyon-nagyon egyetértek veled, és nagyon jó, hogy ezt így behoztad, hogy igen, önmagunkkal kapcsolatban is kell határokat húzni. Ugye azt mondtad, hogy itt van még valaki. Én egy picit ezt megfordítanám, hogy nem itt van még valaki, hanem szoktam egy ilyen gyakorlatot föltenni a klienseimnek, hogy sorold föl ki az 5 legfontosabb ember, aki a te életedben benne van. És hát legtöbbször önmagunkat nem szoktuk ebbe az 5 emberbe belesorolni, pedig, hogyha belegondolsz, hogy mondjuk a repülőgépen, amikor utazol, és ne talántán turbulenciával lejön az oxigénmasz, ott kire kell rátenned legelőször önmagadra, mert csak úgy tud segíteni a melletted ülőnek, a gyerekednek, a bárkitnek, a párodnak, hogyha te jól vagy. És hogy ez ugyanilyen fontos, hogy a vállalkozásod is akkor fog jól menni, hogyha te jól leszel. És a másik nagyon fontos téma, amit behoztál, hogy az idő, és hogy a határok, ugye van fizikai, érzelmi, mentális, nagyon sokféle határ van, és egy ilyen nagyon fontos határ az idővel kapcsolatos határ, hogy meg tudom állapítani azt, hogy mennyi időre van szükség egy-egy feladat elvégzéséhez.
mettől meddig vagyok hajlandó dolgozni. Mi az, ami nekem időben belefér, mi az, ami még belefér az időbe. Tehát, hogy ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, úgyhogy abszolút egyetértek veled. Ebbe a témába már kicsit belementünk, de ez a következő kérdésünk, úgyhogy vállalkozóként pontosan mikor és milyen helyzetekben, kivel szemben kell határokat állítanunk, vagy érdemes. Én azt gondolom, hogyha megengeded, hogy elindítsam ezt a Mhm, témát, gyakorlatilag, ugye, ahogy te is mondtad az előbb, akkor kezdjük magunkkal, hogy az az első határom, hogy ezt a célt szeretném, ennyi időm van egy héten dolgozni, ezek most a legfontosabbak, ezekre ennyi időt rakok az én időmből, ennyi időt mhm, különítek el. Jó, ezen kívül még kivel kell határokat állítani. Én most hozok a saját életemből példát, hát gyakorlatilag minden szolgáltatóban, hogyha majd ki hol tart a vállalkozásában, van, aki kezdő, van, aki már haladóbb, van, akinek hozzám hasonlóan már vannak alvállalkozói, abszolút kell az alvállalkozókkal kapcsolatban is határokat tartani. Alvállalkozónak számít, hogy a könyvelő, asszisztens, Facebook hirdetési specialista, mindenki. Néha ez is nagyon nehéz, mert szerintem egyéni vállalkozóként annyira vágyunk arra, hogy úgymond egy kicsit ilyen baráti kapcsolat legyen köztünk, és nem is annyira hivatalos, mint hogyha a bankba bemegyek, és egy ilyen ügyintézővel ott mhm, beszélgetek, és elbarátságosodhat egy ilyen kapcsolat, és amikor viszont konfliktus van, akkor nem merünk annyira konfrontálódni, mert félünk, hogy az a kevés ember, akivel körbeveszünk magunkat szolgáltatóként például, ők se lesznek úgy mellettünk. Tehát, hogy ez egy nagyon fontos, ezt a saját életemben éppen tanulom, úgyhogy szerintem a könyvelővel, alvállalkozókkal, az ügyfeleinkkel, ugye erről már beszéltünk, meg kell határoznunk azt, hogy, és ezt szerintem nagyon-nagyon érdemes betartani. Én rászólok magamra most már hétvégente, hogy hétvégente ne válaszolgassak se a Facebook csoportba, bármilyen rosszul hangzik ez, se a Messengeren, meg az e-mailekre, mert egyszerűen nálam nagyon fontos, hogy legalább heti egy napot mindenfajta munkanélkül pihenjek, mert észrevettem, hogyha ez nincsen meg, csak egy nap. Utána én például mondjuk szombat, hogy ez nincsen meg, akkor nagyon erősen romlik a teljesítményem. Viszont, hogy ez az egy nap megvan, én vasárnap olyan örömmel ugrok bele arra az egy-két órára, amit tudok dolgozni. Nem ajánlom senkinek, hogy heti 6 napot dolgozzanak, de aki nagyon szereti a munkáját, akár ezt is lehet, de a szombat az szent, nem dolgozom, vagy nagyon-nagyon keveset, ami nagyon muszáj, és nem válaszolgatok, mert egyszerűen kell, hogy visszatöltődjek valami olyan tevékenységgel, ami teljesen más, mint amit csinálok minden nap. Tehát válaszolgatás, tehát a kommunikáció mindenkivel, a vállalkozókkal, ügyfelekkel, bármivel, és vajon mivel kapcsolatban van még szükségünk határokra? Szerinted még kivel? Azt gondolom, hogy ami egy nagyon fontos téma, és szerintem sok mindenkit érdekel, aki hallgat most minket, azok a pénzügyi határok, Hmm. ami az ügyfelekhez kapcsolódik, de akár az alvállalkozókhoz is kapcsolódhat. Azt tudom, hogy az is nagyon sokszor nehézséget jelent embereknek, hogy mondjuk meg kellene emelnem a szolgáltatásomnak a díját. És akkor jön a kéztörtelés, a félelmek, hogy ja Istenem, mi lesz, nem fog velem dolgozni, stb. És hogy ez is egy olyan nagyon fontos kérdés, amit igen, meg kell néznem, hogy mennyit ér az én időm, mennyi időt fektetek bele, mennyi pénzre van ahhoz szükségem, hogy azt tudjam mondani, hogy nekem megéri ezt a vállalkozást csinálni. És hogyha megnézzük, hogy mondjuk milyen infláció volt az országban ugye az elmúlt 2 évben, akkor azt gondolom, hogy ha valaki árat akar emelni, az teljesen jogos, joga van hozzá. És hogyha valaki emiatt el fog menni, akkor ez nem az ő ügyfele, de jönni fog érte más. Illetve, hogyha mondjuk valaki bővíti a tudását, növeli a tudását, több értéket tud adni, ott is lehetőség van arra, hogy árat emeljen. Tehát, hogy szerintem még ez is egy ilyen nagyon fontos kérdés, a pénzügyi határok kérdése. Én is azt gondolom, hogy ez egy nagyon erős probléma kör szokott lenni, és nagyon sokszor van erről szó a beszélgetéseinkben is. És szerinted például egy ilyen áremelés, mint egy ilyen korrekt határállítás, ennek hogy kell lezajlania? Kíváncsiak a te gondolatodra, és majd elmondom, hogy én mit szoktam egyébként tanácsolni. Én mindenképpen én magam is azt csináltam, vagy ha oda kerül majd ismét a sor, azt fogom csinálni, hogy ez nem olyan, hogy hétfőn azt mondom a kliensemnek, hogy ja, bocsi, elfelejtettem szólni, hogy mától már nem ennyi, hanem annyi a szolgáltatásom, hanem nagyon fontos, hogy ezt előre kommunikáljuk, hogy fel tudjanak rá készülni az emberek. Akár el tudja dönteni azt, hogy
hogy ő szeretné ezt tovább, el tudja azt dönteni, hogy neki megérje, és egyébként, hogyha elégedett az én szolgáltatásommal, akkor valószínűleg az ügyfelek nagy része ezt el fogja fogadni, tehát hogy ez nem jelent problémát. Úgyhogy erre a rövid válasz az, hogy mindenképpen egy előzetes információ adás, ami szerintem szükséges. Te mit gondolsz erről? Te hogyan gondolod? Hozzám legtöbbször olyanok jönnek ebben segítséget kérni, akiknek állandó ügyfeleik vannak, tehát hónapról hónapra ők együtt dolgoznak, és tehát nem az van, hogy elkezdtek együtt dolgozni, és akkor 3 hónapig dolgoznak együtt, hanem tényleg hónapról hónapra, akár évekig szóló szerződésben. És én azt szoktam javasolni, hogy infláció mindenképpen, viszont hogyha elkezdesz valakivel együtt dolgozni, ott szerintem fél éven belül nem lehet emelés. Szerintem annyival lássuk előre a dolgokat, vagy vállaljuk annak a kockázatát, hogy most akkor ezt úgymond egy kicsit ezt az oldalt ezt én elrontottam, de én azt gondolom, hogy fél évig nincsen áremelés. Ennyivel előre kell gondolkodni. Hogyha ezek után valaki szeretne árat emelni, én azt szoktam javasolni, főleg egy ilyen hosszú távú együtt munkával kapcsolatosan, hogy hát legalább 2 héttel, de hogyha azt szeretnéd, hogy biztonságban érezze magát a te ügyfeled, akinek a szolgáltatásának az árat emeled, én így 30 nappal előtte. Tehát úgy is fogod tudni magadról, hogy mondjuk májustól szeretnék árat emelni, akkor áprilisban leírod neki egy e-mailben, írásos formában, hogy árat szeretnél emelni, ez ezt és ezt fogja magában foglalni. Egyébként úgy még szebben meg lehet ezt csinálni, hogy leírod, hogy eddig milyen eredményeket értetek el, és te mit szeretsz a közös munkában. Egyébként ez nem kötelező, ez a szépítés része, marketing, és utána pedig leírod azt, hogy viszont megindokolhatod, de nem kötelező, és leírod azt, hogy ennyivel fogom emelni az árakat, a szerződésnek az egyéb részeiben ilyen és ilyen módosítások lesznek, vagy nem lesz módosítás, semmi más nem módosul, csak az ár, és ezt elfogadja, vagy sem. És hagyni neki időt, és nem elvárni, hogy mondjuk 3 napon belül reagáljon, hogy jó, ezt most Mhm, vállalod, nem, mert én azt gondolom, hogy pont egy ilyen hosszú távú együttműködésben az a legszebb, hogy ez bizalmon alapul. És hát ez mind a kettő mhm, oldalnak win-win, mert én tudom, hogy annál a szakembernél működnek a dolgok, nem kell nekem miatt izgulni, ráhagyhatom azt a feladatot, amit ő csinál, mert tudom, hogy szakértő, és ő pedig tudja, hogy számíthat rám minden hónapban, mert ugye lemondani is 30 nappal előtte legtöbbször. mhm, mhm, De vele van foglalva, de 30 nappal előtte lehet. Szóval egymásban bízunk, de hogyha valaki azt mondja, hogy jövő héten ki fog menni egy számla, ami nem tudom, 30%-kal magasabb, vagy 50%-kal, az azért nem annyira biztonságos környezetet ad, ami viszont el tudja rontani az egész dinamikát, és hát, hogyha bizalom meging, akkor igazából minden meging szerintem egy ilyen együttműködésben, úgyhogy én javaslom, hogy nyugodtan, lehet írásos formában, szerintem ez a legjobb, mert azért azok, akik annyira nem bátrak ezzel, azoknak az írásos forma lesz a legjobb szerintem, és tényleg jóval előtte neked is legyen időd, hogyha ő nem szeretne vele tovább együttműködni, illetve neki is legyen ideje átgondolni, és biztonságosan válaszolni, és ne kell jövő héten azt mondania, hogy jó, akkor jövő héttől nekem most nincsen mondjuk social media menedzserem. Úgyhogy én nekem ez a véleményem, meg ezt szoktam javasolni. Más esetben, hogyha nem hosszú távú együttműködésről van szó, akkor pedig azt szoktam javasolni, hogy csináljunk rá egy kampányt. Főleg, hogyha szeretnénk belőle több ügyfelet. Tehát például én azt csináltam, hogy szeptemberig lehetett úgy foglalni nálam tanácsadási időpontot, hogy az előző áron, és szeptember után már aki foglalt, ők már magasabb áron kapták meg ugyanezt a szolgáltatást, de én ezt kifejezetten kommunikáltam 2 héttel, hát gyakorlatilag augusztus utolsó 2 hetében, és jöttek is be szépen foglalások. Tehát én ezt kommunikálom, hogy emelni fogom az árakat, hogyha még szeretnéd ezen az áron jönni, akkor foglald le. Nyilván, hogyha ez neked megéri, de hogyha nem éri meg, és már nem akarod ezen az áron, akkor ne csinálj rá kampányt, de kommunikáld, hogy X és Y idő vagy dátum után magasabb lesz a szolgáltatás ára. Ennyi. mhm, mhm. Abszolút egy gondolat ehhez, hogy ugye írtad, hogy ha akarjuk, megindokoljuk, ha akarjuk, nem. Az én tapasztalatom az, hogy nyilván ne annyit írjak csak, vagy annyit mondjak, hogy holnaptól ennyi az áram, pont, de hogy ne is írjak hozzá egy háború és béke című Abszolút. nagy regényt, mert egyrészt magyarázkodásnak tűnhet, másrészt pedig vannak olyan emberek, akik szeretnek mindenbe is belekötni, és hogyha én több dolgot odaírok, akkor úgymond támadási felületet adok,
Tehát, hogy ez legyen egy ilyen szépen megfogalmazott, rövid, lényegre törő üzenet, akár szóban, akár írásban, azt gondolom. És én például ugye az egyéni önismereti folyamatokban, amikor árat emeltem, akkor én körülbelül 2-1,5 hónappal korábban elkezdtem kommunikálni, hogy január 1-től vagy szeptember 1-től ennyivel emelkedik az óradíj. És gyakorlatilag ez nem is okozott problémát. Tehát azt gondolom, hogyha valaki elégedett veled, szeret veled dolgozni, értelmes felnőtt ember, akkor valószínűleg ezzel nem lesz problémája. Most fordítsuk meg a helyzetet. Mi történik akkor, hogyha úgy döntünk, hogy ez a határállítás túl fájdalmas, túl sok dologgal jár, és azt mondom, hogy én nem állítok határokat. Mi történik akkor egy vállalkozó életében, a vállalkozásában, mi történhet szerinted? Azt gondolom, hogy egy idő után folyamatosan növekszik a frusztráció. Eljutunk oda, hogy kiégünk, hogy elegünk lesz ebből az egészből. Már utálni fogjuk az ügyfeleket, utálni fogjuk a munkánkat, amit addig egyébként szerettünk. Tehát eljutunk a kiégéshez, eljutunk a frusztrációhoz, és akár az is lehet, hogy emiatt fogjuk abba hagyni, mert azt mondjuk, hogy ez kész, én ezt már nem bírom, hülyék az ügyfelek, megeszik a lelkemet, megeszik az életemet, nekem ez nem megy, én ezt nem akarom csinálni. A másik, ami nagyon fontos dolog, hogy akár vállalkozóként, akár alkalmazottként, akár párkapcsolat, barátság, hogyha én nem húzom meg a határaimat, akkor az önértékelésem, az önbecsülésem, az nagyon elkezd gyengülni, és egyre kisebb és kisebb lesz, ami meg szintén egy belső frusztrációhoz vezet, megjelenik a stressz, az alvási problémák, az emésztési problémák, a magas vérnyomás, a bármi. Tehát, hogy azt gondolom, hogy a határok meghúzása az élet minden területén nagyon fontos, és hogy ezt nem tesszük meg, annak hosszú távú következményei is vannak. Lelkileg, mentálisan, fizikálisan. Te elmondtad, hogy így ilyen mentális egészségben mi történik valakivel, aki nem húzza meg a határait, akár vállalkozóként. Én a vállalkozásban fogom elmondani ezt a financial oldalát. Legalábbis az biztos, hogy az anyagiasabb, a földiesebb részét. Én azt gondolom, hogyha például nem merünk árat emelni, mert félünk ennek a kommunikációjától, vagy félünk megírni ezt az e-mailt akár, akkor az fog történni, igen, hogy elkezd frusztrálódni, elkezdi egyre jobban utálni a munkáját, amit elmondtam, majd lehet, hogy nem rövid időn belül, de egy kicsit hosszabb távon, mondjuk ilyen 6 hónap, egy év, ott elkezd majd nyílni az olló, ő és a konkurenciái között is, mert egyébként sajnos az is van, és nem akarok senkibe beleültetni a bogarat, de hogyha az én konkurenciám és én ugyanazon a szinten vagyunk, mondjuk ugyanolyan jó szakemberek vagyunk, legyünk egy ilyen papírformát, de ő sokkal drágább, mint én, akkor vajon kit fognak jobb szakértőnek gondolni? Azok, akik nézelődnek a piacon, már pedig az ügyfelek meg fogják nézni, hogy kinek mennyi az ára. Hát ugye a kollégát, aki megmerte emelni az árát, és elmeri kérni a pénzt érte. Hogyha elmennek a kollégához is, meg hozzád is, és te frusztrált vagy, mert alacsony az árad, és ő hozzá elmennek, és ő mosolyog, és vidám, és akármi, akkor mit fognak látni ezen? Látni fogják, hogy hát ő biztos, hogy jobb helyen van, vagy hogy biztos, hogy jobban ért hozzá, mert sokkal magabiztosabb. Nem is fogják látni, hogy mi a probléma, csak az, hogy ő magabiztosabb, mert meg azt látják, hogy fáradt, frusztrált, mert mondjuk neked 3-mal több ügyfelet kell elvállalni, mint neki, ahhoz, hogy ugyanazt a bevételt elérjétek. Ami lehet, hogy egy tanácsadásnál oké, viszont mondjuk egy nagyobb csomagnál azért már nagyon nem oké, mert az sokkal több munka. Akkor még az is történhet, hogy ezt a frusztrációt megérzik akár a követőid, mondjuk vegyük azt, amiben én dolgozom, mert úgy kommunikálsz, vagy kiégsz, és nem fogsz tudni annyit posztolni, sztorizni nem jut időd az e-mailekre, vagy az e-maileknek olyan hangulata van, volt, akit olvastam hosszú ideig, és egyszerűen picit olyan volt, mintha lehozna az életről mindig, amikor ír, és nem tehet róla, én értem, de nekem meg, hát vállalkozó vagyok, vállalkozók olvassák az én dolgaimat, ugyanígy más vállalkozóknál is szerintem megvan éppen kinek mi a célközönsége, de őszinte leszek, szerintem senki nem akar egy Debbie Downert olvasni, hallgatni, nézni. Van olyan, hogy az emberre történik valami, és arról jó tájékoztatni akár a közönségünket, de amikor mindegyik levelünkből, posztunkból, sztorinkból az jön le, hogy jaj, de nehéz, vagy akár a semmi is, mert ugye, hogyha meg eltűnünk, van ilyen, meg nem kötelező itt lenni, de hát azzal is valamilyen szinten lemaradunk, mert sajnos
ez a világ, ez olyan, hogy minél többet vagyok valakinek a szem előtt, annál jobban azt gondolja, hogy én ott vagyok a szeren, és rám fog emlékezni. De hogyha a másik van ott a szem előtt, aki vigyorog, és kiegyensúlyozott, és nem kell a ügyfelet vállalnia, akkor megint ő fog előnybe kerülni. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy dominó effektus, és nem csak a mentális egészségünkre van hatással az, hogyha nem merünk határokat húzni mind a magánéletben, és hogyha magánéletben elkezdünk határokat húzni, az rá fog hatni a vállalkozó életünkre természetesen, mert nem ennyire elkülöníthető, és hát a vállalkozásunkra is hatni fog, mert egyszerűen nagyon negatívan fogja befolyásolni minden oldalát a vállalkozásunknak az, hogyha nem tudjuk kimondani azokat a nemeket akkor, amikor arra szükség van. Így van, igen, ezt szintén csak alátámasztani tudom, és abszolút egyetértek veled, és tényleg, amikor ezt mondod, hogy valaki mosolyog, és jókedvű, és vidám, és úgy látod rajta, hogy rendben van, sokkal szívesebben kapcsolódsz hozzá, mint ahhoz, igen, aki így lehúz az életről, és azt érzed, mire elolvasod mondjuk adott esetben a hírlevelét, vagy megnézed a posztját, hogy úgyhogy igen. Még egy dolgot szeretnék behozni, mert hogy azt gondolom, hogy ezt ugye klasszul megbeszéljük, és akkor mindenki abban bízik, hogy na most meghallgattam ezt a podcast adást, és akkor én holnaptól simán meghúzom a határaimat. Jó lenne, hogyha így működne, de azt hiszem, hogy sem neked, sem nekem nincs ilyen varázsitalunk, hogy ezt felhörpintjük, és akkor megjön ez a képességünk, úgyhogy én egyrészt hoztam egy ilyen kis rövid ötletet, javaslatot, hogyha gondolod, akkor ezt szívesen megosztom veletek, és amire mindenkit biztatok, hogy egyrészt ez egy folyamat. Tehát ahogyan megtanultunk valahogyan gondolkodni, valahogyan működni, úgy meg tudunk tanulni másképpen gondolkodni, másképpen működni is. Nyilván, hogyha kezdővállalkozók vagyunk, és az elején még nehéz a vállalkozásban határokat húzni, de egyébként az élet többi területén ez rendben van, akkor is legyünk türelmesek magunkkal, mert bele fogunk ebbe tanulni. De hogyha az a jellemző, hogy alapvetően mindenhol van nekem nehézségem azzal, hogy meghúzzam a határaimat, akkor viszont én mindenkit arra biztatok, hogy tényleg így az önismeret felé kezdjen el elindulni, kezdjen el vele foglalkozni, mert anélkül nem fog tudni határokat húzni. Én nagyon sok asszertív tréninget tartottam az elmúlt években közép-nagyvállalatoknál, és az asszertív kommunikációs technika egy nagyon jó technika, amit meg lehet tanulni, és én azt gondolom, hogy az is egy nagyon fontos dolog például a határhúzásnál, hogy ugye milyen módon húzzuk meg a határainkat, és az asszertív kommunikáció nagyon fontos, de ha bennem ott van a bűntudat, ott van a félelem az elhagyástól, a szeretet elvesztésétől, attól, hogy megbántom a másikat, akkor hiába van egy tök jó technika a kezemben, nem feltétlenül fogom tudni használni. Úgyhogy ez a kis gyakorlat, amit javasolni tudnék, hogy egyrészt, ami nagyon fontos, hogy írjátok le papírra, füzetbe, naplóba, attól függően, hogy ki hol vagy tőlem, akár én nem vagyok ugye ennyire digitális az életkoromnál fogva, de hogy a laptopra, az iPadra, a telefonba, én szeretek kézzel írni, de hogy írjátok le azt, hogy mik a ti határaitok a vállalkozásban. Tehát mi az, ami neked belefér? Belefér-e este 8-kor válaszolni egy üzenetre, vagy neked nem fér bele ez? Belefér-e, ti ismeritek a saját vállalkozásotokat, ugye valószínűleg nagyon sokféle területről ismeritek, hogy mit szoktak kérni az ügyfelek, hogy írjátok össze, hogy mik a ti szükségleteitek, mi a ti igényeitek. És a másik, utána érdemes egy listát készíteni, felsorolni tényleg ilyen listaszerűen, hogy milyen helyzetek fordulnak elő, ahol mondjuk meg kellene húznod a határaidat, ahol ki kellene mondanod a nemet. És utána ezt a listát lehetőség szerint minél konkrétabban leírni, és 1 és 10 között pontozzátok. Mennyire nehéz az adott feladat, hívjuk feladatnak, majd miután megvan ez a 1-től 10-ig, hogy értékelted, írd azt is le, vagy írjátok le azt is, hogy mit érzel. Tehát, hogyha az a helyzet van, akkor milyen érzések vannak, milyen gondolatok vannak benned. Mi a lehető legrosszabb, ami történhet? Milyen előnyökkel fog járni, hogyha te képes leszel nemet mondani, ha képes leszel kifejezni magad, meghúzod a határaidat. Vizsgáld meg, hogyha ehhez kapcsolódnak félelmek, mennyire reális, vagy mennyire irreálisak ezek a félelmek. Kapcsolódnak esetleg valahová a gyerekkorodhoz? Ezzel is érdemes akkor utána dolgozni, hogyha az jön, hogy hát igazából most miért félek attól, hogy XY ismeretlennek azt mondjam, hogy nem.
akkor valószínűleg ez ugye nem egy reális, hanem egy valahonnan sokkal korábbról jövő félelem. És miután ez így megvan, kezdjetek el gyakorolni. Ne a legnehezebbel kezdjétek, tehát ne a tízessel, hanem kezdjétek el azzal, ami csak egy-két pontot kapott, vagy a legkevesebb pontszámot kapta, és ami nagyon fontos, hogy egy támogató közeg, ahol ezt nyugodtan meg tudod tenni, ahol tudsz segítséget kérni, ami lehet akár egy baráti társaság, lehet egy katapult csoport, vagy lehet egy pszichodráma csoport, de mindenképpen fontos az, hogy legyenek melletted olyan emberek, akik támogatnak abban, hogy te mostantól változol, és kiállsz magadért. Nagyon szépen köszönöm ezeket a tippeket. Én azt gondolom, hogy a hallgatóságunk, illetve a nézőink nevében is nagyon, nagyon jó ötlet. Tényleg az, hogy gyakoroljuk, meg először a kicsivel kezdjük, mert tényleg itt is fel kell építeni az önbizalmunkat, úgyhogy ezek tényleg nagyon szuperek voltak. Még van esetleg bármilyen hozzáfűzni valód a témánkhoz, bármi? Azt gondolom, hogy így nagyon sok mindenről beszéltünk, nyilván erről órákon keresztül lehet beszélni, de szerintem a legfontosabb információk elhangoztak. Jó, jó, nagyon szépen köszönöm akkor, hogy itt voltál, és hogy elfogadtad a meghívásom. Szerintem nagyon jó témával kezdjük ezt a podcastot, és nagyon hálás vagyok, hogy pont veled beszélgetettem itt az első adásban, úgyhogy köszönöm szépen, Tündi. Még egy dolog van, szeretném, hogyha te is elmondanád, hogy kapcsolódhatnak hozzád a hallgatóink, nézőink, hogyan tudnak téged elérni, bármi, akár online, offline, bárhogy. Hát az Instagramon vagyok a legaktívabb, tehát hogy az a legegyszerűbb módja, hogyha szeretne bárki megkeresni, hogy az Instagramon akár egy üzenetet küld számomra, a telefonszámom is meg van adva. Telefonszámot, hogyha, tehát látom, hogy volt egy nem fogadott hívásom, mindig vissza szoktam hívni, hogy a napközben én nagyon sokszor nem vagyok elérhető, mert hogy az egyéni folyamatok azok napközben zajlanak. Telefonon, Instagramon, e-mail címem is ott van, e-mailben is, úgyhogy online és offline is megtalálható vagyok. Ahogyan mondtad, az Instán ugye a Bev of You, a Best Version of You-ból származik a név, illetve a Facebookon is fönt vagyok, ott kevésbé vagyok aktív, de ott is meg lehet találni a Bev of You néven. Nagyon szépen köszönöm. Egyébként, hogyha az Ocsobai Tünde nevet beírjátok, akkor kijön a Bevoview is, és az összes többi információ is, hogyha esetleg ez így könnyebb. És tényleg nagyon szépen köszönöm ezt a beszélgetést, és remélem, hogy még fogunk még más témáról is beszélgetni hamarosan. Köszönöm. Köszönöm Sziasztok! szépen én is, Csilla. Sziasztok! Sziasztok!